energetikai korszerűsítése. A képviselőtestület novemberi ülésén a bizottsági tárgyalások alapján több fontos döntés született. Én azt gondolom, hogy több fontos napirendi pont volt, amiben a képviselőtestület 11 egyhangú szavazással fogadta el gyakorlatilag valamennyit, amelyek kiemelkednek ezek közül talán az intézményi térítési díjas rendelet, ami 2026. január 1-től lép életbe, és egy egységes 6%-os emelést tartalmaz azoknál a szolgáltatásoknál, ami étkeztetéshez kapcsolódik, tehát ez a 6%-os mérték megegyezik a KSH által kimutatott éves inflációval, tehát erre azért van szükség, hogy ugyanazt a nyersanyag mennyiséget tudjuk megvásárolni, mint a korábbi években. Szintén nagyon fontos döntés volt, hogy a képviselőtestület lehetővé teszi a zártkerti ingatlanok művelési ág alól való kivonását, azonban itt, ahogy a napirendi pont tárgyalásánál is elhangzott, és többször is beszéltünk róla, itt nem lesz, tehát fokozott figyelemre van szükség az eladók és főleg a vevők oldaláról, abban az esetben, hogyha ilyen zártkerti ingatlant kívánnak megvásárolni, hiszen itt nem csak a földforgalmi törvénynek a könnyítéseit kell figyelembe venni, hanem a Balaton törvény szigorú előírásait is, tehát adott esetben a Marcali hegyben előfordulhat az, hogy egy zártkerti művelés alól kivont ingatlan esetében a rajta álló pince is elbontásra kerül. Tehát nagyon fontos az, hogy mind a vevők, mind az eladók pontosan utána járjanak, hogy milyen építési szabályok vonatkoznak azokra az ingatlanokra, amit művelés alól kivonnak, mert hiszen a Marcaitól nyugatra eső területek gyakorlatilag valamennyi ingatlan a borszőlőtermő területként van feltüntetve a Balaton törvénybe, és amíg ez nem változik meg, addig nagyon szigorú előírások vonatkoznak arra, hogy egyáltalán milyen növényi kultúrák telepíthetők az adott ingatlanra, és milyen épületeket lehet ott létrehozni, vagy esetleg miért nem lehet létrehozni, tehát fokozott figyelemre lesz szükség abban az esetben, hogyha valaki ilyen ingatlant szeretne megvásárolni, de a képviselőtestület valamennyi ingatlan esetében lehetővé teszi azt, hogy a művelés alól kivonásra kerüljön. Szóba került többek között a Noszlopi-Berzsenyi kereszteződés átalakítása. Nagyon fontos döntéshez érkezett a Marcali járási fórum is, ami a versenyképes járások program keretében beadott pályázatokról dönt, ahol is olyan döntést hoztunk a környező polgármesterekkel közösen együtt, hogy Marcaliban az Aldinál található körforgalmat fogjuk kialakítani, ami jelentősen meg fogja könnyíteni a forgalmat is, illetve lehetővé teszi azt az útcsatlakozást, ami majd az ott épülő üzletközpontot fogja elérhetővé tenni. Tehát ezzel a döntéssel az anyagi források rendelkezésre állnak, most egy hosszú tervező munka fog elkezdődni, hiszen valamennyi fontos közmű ezen az ingatlanon halad át, ezeknek a kiváltásáról kell majd gondoskodni, ezért én azt gondolom, hogy a legjobb esetben is jövő év végére készülhet el ez a körforgalom, de inkább 2027-re fog ez áthúzódni. A város több országos pályázatban is részt vesz. A 2026-os költségvetés előkészületei is folyamatban vannak. A testületi ülést teljes terjedelmében megtekinthetik a Tavi Televízióban és a Tavi TV YouTube csatornáján.